Addiktológiai konzultáns is lettem. Ki hitte volna, hogy diplomám, sőt, több diplomám is lesz. Én, akiről sok tanár az érettségit se gondolta volna szívesen. A Szegedi Egyetem után a Debreceni Egyetemen is lediplomáztam, kész. Tanultunk többek között addiktológiát, pszichológiát, és gyakoroltuk a konzultációs technikákat, én ezeket élveztem a legjobban. A függőség lélektana és praktikus megoldásai voltak fókuszban. A felvilágosult nézőpontokat tudományos bizonyítékok kísérték végig. A függőség mindenki életében jelen van. Az életünk ezek köré rendeződik. Amikor már problémát jelent, akkor megoldásra vágyunk. Önismeretünket segítő, irányított gyakorlatok és egyéni felismerések azok, melyek kisegítenek a napi gondokból csak úgy, mint a függőségekből is. Tapasztalatom szerint a személyre szabott lépések és a kitartott gyakorlás együtt hozza meg a kívánt hatást, az életteli változást. Érdekel, mit húztam az államvizsgán? Freud és Erikson személyiségfejlődési modelljét. Épp most tanulom újra az integrált pszichológia képzésen. Igen, még mindig tanulok. Hihetetlen. A másik tétel pedig a viselkedés függőségekről szólt. Jelentem, sikerült. Nyíregyháza, köszönöm. Én pedig folytatom.